Üdvözlet mindenkinek! A mai videóban a Max Train külön kiadásként megjelent 6. korszakos MTB alapú MÁV Start 418-175-ös pályaszámú és az 5. korszakos gyári MTB M41-2166-os pályaszámú csörgőjét mutatom be nektek röviden. Kezdjük a 175-ös pályaszámú Bitang Bece nevű mozdonnyal. Ilyen standard színterves MÁV startos gyári kiadás eddig még nem volt a mozdonyból, ugye csak a két retro festésű gép jelent meg 6. korszakos startos kivitelben, így ez a most kiadott mozdony szerintem nagy űrt pótol azok számára, akik kifejezetten a szabvány színterves járműveket gyűjtik. Maga a mozdony a korábban kiadott csörgők 6. korszaknak megfelelő feliratozási és festési variánsa, ami különbség van a korábban megjelent 2182-es mozdonyhoz képest, az az, hogy itt az eredetinek megfelelően a felderugós forgóváz található meg a mozdony alatt, valamint hogy a pályakotró fekete-sárga sávos festéssel van ellátva. Ezen kívül a gép megegyezik kívülről a korábban kiadott járművekkel. A gyártó pár apróságot egyébként frissített a mozdonyon, ilyen a mozdonyban található nyáklap, ami már az MD modból ismert verzió két kis dip kapcsolóval, amivel az AUX 3-at és a világítás fényerejét lehet kapcsolni. Ezen kívül immáron mellékeltek a mozdony dobozába egy pár a MÁV mozdonyokhoz megfelelő fűtési lengőkábelt is. Összeszerelés terén örömmel konstatáltam, hogy mint az MD modnál itt is jobban odafigyelt a gyártó a kapaszkodókra, nem csak a felhelyezés sikerült alapvetően szebbre, de sikerült komolyabb ragasztó megfolyás nélkül felrakni ezeket az elemeket. A 2182-eshez képest sokkal jobb, sokkal szebbre sikerült ez a részlete a mozdonynak. Szemfülesek egyébként észrevehetnek pár apró eltérést az eredeti géphez képest. A felhasználhatóság terén, ha teljesen autentikusak akarunk lenni, akkor 2014-től 2024-ig tartó időszakot tudjuk megeleveníteni ezzel a mozdonnyal, ami mögé gyakorlatilag szinte bármilyen kortárs kocsikból kiállított személy vagy tehervonat passzolhat. Így elsősorban ugye a korunk vasútját tudjuk megidézni a járművel. A másik kiadott mozdony a 2166-os pályaszámú 5. korszakos sima mávos csörgő. Alapvetően itt is egy feliratozási variánsról beszélünk, ami hasonlóan a startos mozdonyhoz felderugós forgóvázzal rendelkezik. Ezen kívül gyakorlatilag csak a pályaszámban tér el a korábban kiadott 2182-es pályaszámú mozdonytól, illetve ebben is már az újabb nyáklap található.
Ezzel a két mozdonnyal ismét az 5. és 6. korszakos csörgők sora gyarapodott újabb pályaszámokkal. Remélhetőleg a gyártó ezek után majd a 4. korszakos verziókat is tervezi majd belátható időn belül kiadni, hiszen biztos vagyok benne, hogy sokan várnak már akár a narancs csillagos, akár a teli piros, vagy az ezüstetős szürke csíkos mávos logós verzióba ebben a korszakbeli kiadásban. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!